Ezra, itt vagy? Nem, itt egy ezrát se találsz. Szia, Kenan! Bocs, hogy késtem. Sabinnal voltam. Most akkor bejöhetek? Kopogás nem volt. Ha benyitottál, mit kérdezed még? Bocsánat. Hát legközelebb kopogj. Nem azért, hanem mert lógtam. Az egy is ugyanaz. Teljesen szét vagy esve. Ezra, ott az aszteroidán veszélyes kapcsolatot létesítettél az erő által. Most fel kell tennem neked a kérdést. Készen állsz? Készen állok! Várj, mármint hogy mire? Egy próbára, egy feladatra, ami eldöntheti, hogy lesz belőle Jedi, vagy nem lesz. Star Wars lázadók. A Jedi útja. De azt mondtad, hogy én Jedi vagyok. Különben miért tanítanál? Nem azt mondtam, hogy Jedi vagy, hanem hogy az adottságaid alapján Jedi lehetsz. De fegyelmezetlen vagy és szétszórt. De hát jól tudod, hogy nőttem fel. Nekem idegen ez a sok szabály. Szeretnék az a Jedi lenni, akit megláttál bennem, de őt én nem mindig látom magamban. Szerencsét, hogy én nem a mesterem vagyok. Mellette nem úsztad volna meg. Mindazt, amit te nem úsztál meg? Kell még egy esély, vagy sem? Igen, ha adsz nekem még egyet. Semmit nem én adok neked, Ezra. Készítsd fel a fantomot. Ahogy kívánod, mester. Csak meg ne bánja. Meg kell tenned ezt, Kanan. A bázison történtek után segítened kell neki. Remélem tudok is. Tudom, hogy tudsz. Nos, hova megyünk? Hol lesz a próba? Azt te fogod megmondani. Mikor annyi idős voltam, mint te, több mint 10 000 Jedi őrizte a galaxist. Most kevesen vagyunk. Hanem annak idején kis külső állomásaink, templomaink voltak galaxis szerte. A birodalom felkutatta ezeket és sokat elpusztított. De nem mindet. Kérlek, hogy meditálj. Hagyd, hogy az erő elvezessen egyhez. Mi lesz, ha nem sikerül? Ez is a próba része. Bízz magadban. Bízz az erőben. Akkor te is kiálltad ezt a próbát? Akkor ez még máshogy ment. Ahogy minden más volt akkoriban. Csupán az erő maradt ugyanaz. És most csak az erő vezethet el a templomhoz. Megtanult valamit. Látok egy hatalmas tömböt. Egy barlang van benne, azt hiszem. És egy fénylő csillagég benne. Itt van a templom, a Lotálon. Ez biztos. A koordinátákat nem tudom, de oda találok, érzem, tudom, hogy hol van. Ez volt a látomásban. A robotpilóta kikapcsolva. Szóval te tudtad? Még a kabinomban megnéztem a holokron. És megtudtad, hogy van egy Jedi templom a Lotálon? A holokronban jó csillagtérképek vannak, de engem is meglepett, hogy van itt egy templomunk. Persze nem vehettem biztosra, hogy ide kell jönnöd, de sejtettem. Ez az otthonod. Ki kellene találnod, hogy jutunk be. Ne tartson túl soká, ne feledd, hogy a birodalom kezében van a Jedi archívum. Tudhatnak a templomról és megfigyelhetik.
lovas is bejáratnak. Egy rész sincs sehol. Pedig biztos, hogy jó helyen járunk, érzem. Nem tudnál segíteni egy kicsit? Ne nézz! Fülelj! Használd az erőt, hogy meghalld a kő hangját. A kő. A templom el akarja mondani nekem. Nem. Várjunk, nem nekem. Nekünk. Egy mester és egy padawan. Együtt. Ha együtt, akkor együtt. Koncentrálnod kell, különben még a fejünkre omlik az egész. Mondom, koncentrálj! Hullák között eléggé nehéz. Idebent a félelmeid várják, hogy legyőzd őket. És semmi nem garantálja a sikert. Én hiszek benne, hogy sikerül a te útmutatásoddal. De én nem megyek veled. Mi? De hát akkor hol leszel? Itt maradok. Közöttük. Az ő padavánjaik nem tértek vissza. Ez komoly, Kanan, rám bízod az életed? Te a jövőt bíztad rám. Sok sikert. Várj, nem mondtad, mit kell keresnem. Semmit, mégis mindent. Ez nagyvaság! Tudom! De nekem is csak ezt mondták. Szuper! Most jól jönne a holokron. Lóti farkas, lóti ebb, erről jött és arra megy. Na ne, ez a módszered? Az erő már nem elég jó? Te meg már nem bízol bennem? Észhez tértem. Szerencsére. Gyere! Kanan, lassabban! Mondtam, hogy minél gyorsabban végeznünk kell. A birodalom... Kanan! Kanan! Inquisitor. Rögtön zavart éreztem az erőben, amikor a Jedi elhatározta, hogy idehoz, Padawan. Ne! Nos, ki halljon meg elsőként? Nem! Akkor bánthatod a fiút, ha én már nem élek. A szeretőmester. Kanan, ne! Kanan, Értem, szóval Kanan volt a neve. Mindegy, most már nem számít. Te jössz.
Ezért megfizetsz! Bosszút állok érte! Úgy látom, itt valaki még nem áll készen arra, hogy Jedi legyen. És nem is lesz az. Mit gondoltad a kölyökről? Egyetértek Chopperrel. Korai volt még ez neki. Szerintem nem látjuk őt többet. Amit sajnálok. Hát igen, viszont legalább megint az enyém lesz az egész kabin. Azért sajnálom, mert nagy hasznunkra volt az ügyességével. Igen, sejtettem én, hogy nem ok nélkül vagy olyan kedves vele. Hogy lehettek ilyenek? Hisz egy kisgyerekről van szó. Egyedül van, fél, szegény. Sajnálom. No csak, kitévedt ide? Vajon mióta hallgatózik? Elég régen. Ne vedd a szívedre. Nem. Ezek nem ti vagytok. Nem lehetek a szellem fedélzetén. Mit zagyválsz össze, kölyök? Hiszen itt állsz, vagy nem? Nem. A templomban vagyok. Nem. Ez nem a valóság. Így van. A templomban vagyok, tudtam én. Kanan, merre vagy? Nem, meghalt. Az inkvizitor megölte. Vagy az is látomás volt? Mindenképp csapdában vagyok. Egyedül nem tudom megoldani. Itt maradtam. Egymagamban. Megint. Megint? Igen, voltam már egyedül, és élek. Ezt is túlélhetem. Talán meg se halt Kanan. Talán csak megsebesült. És várja, hogy segítsek neki. Van neked eszed. Nem. Ott voltál a szellemen, és az mind, az csak látomás volt. Meg lehet. De biztosíthatlak. Én nem vagyok az. Nincs kiút, Padawan. Tévedsz, mindig van kiút. Úgy kell tennem, ahogy tanultam. Jöhet a halál, fiam. Vagy talán félsz szembenézni a végzeteddel? Nem! Félek-e az egyedül léttől? Igen. Félek-e, hogy csalódik bennem a mesterem? Hát persze! A mestered dermet hullaként hever egy hideg barlangban. Nem tudsz már csalódást okozni neki. Nem félek tőled. Nagy félelmekkel néztél szembe, ifjú. Igen. Készen állsz arra, ami rád vár. Igen. Gyere, lásd tisztábban, amit mindeddig nem láthattál. Mondd, ki vagy? Az útmutatód. Túl sokáig időzik.
Türelem? Hát nem emlékszel saját ifjú korodra? Yoda mester? Az nem lehet. Téveszme. Téveszme? Tévejgés, igen, de ki tévedte, ha? Az itt a kérdés. Mester? Hogy lehet ez? Ne törődj azzal, hogy lehet. Tudod, hogy itt vagyok? Azért, mert te is itt vagy. Köszönöm, mester. Köszönöd? Nem tettem semmit. Most látlak téged, eddig nem láttalak. Valami megváltozott? Tanítványt vállaltam. Tanítványt? Akkor hát most mester vagy? Ezt a döntésed őszintén ítélt meg. Hát igen, nem tudom, helyes volt-e elvállalnom. Nem miatta, vagy a képességei miatt. Én miattam. Amiatt, aki vagyok. Mondd meg, melyik a helyes út? A kérdést rosszul teszed fel. Bocsáss meg, kérlek, de ezt nem értem. Bevallom, azt se tudom, mit keresek itt. Na, ez már jobb kérdés. Kanan azt mondta, ez egy próba, de azt nem mondta, hogy mit tesz próbára bennem. És mindent a mesterednek kell megmondania? Hát... nem. Az utadról neked kell döntened. Veszélyes idő köszöntött a tanítványodra és rád. Igen, tudom. Megéreztem. A képességei gyorsabban nőnek, mint ahogy tanítani tudom. Érzed, vagy félsz tőle? Hosszú ideje utat tévesztettem, de most esélyem van a változtatásra. Utolsó esély? Nem hagyom, hogy utat tévesszen, ahogy én tettem. Mondd csak, miért kell Jedinek lenned? Nem tudom, Kanan azt mondta, hogy az lehetek. Kanan? Szóval ő tudja? Te nem? De, akkor hatalmas leszek. Erős. Hatalomra vágysz. Tennék róla, hogy a birodalom mindenért megbűnhődjön. Mindenért, amit elvett. A szüleimért. És nem leszek ilyen tehetetlen többé. A Jedik bosszúállók? Erre tanított a mestered? Nem, ő nem mondott ilyet. Kanan jó mester, Kanan nagyszerű mester. Miért akarsz hát bosszút állni? Nem akarok. Sok harag, sok félelem van benned. Én csak meg akarom védeni a barátaimat. És azért kell Jedinek lenned? Igen, és nem is csak a barátaim miatt. Mindenkit meg kell védeni. Mielőtt Kanant megismertem, csak magamra gondoltam. De Kanan és a társai, ők nem így gondolkodnak. Ők segítenek másokon, önzetlenül segítenek, és látom, hogy mit adnak mindenkinek. Adnak, igen. Mit? Életet. Életet és reményt. Én is ezt kaptam. Helyes. Jól van. Tudd meg, hogy nehéz út áll előtted, Padawan. Lehetséges, hogy Jedi lesz belőled. Na, hogy vagy? Máshogy, de ugyanúgy. Ismerős érzés. Ezt találtam. Ez hihetetlen. Miért? Mi ez? Tök szép, nem? Ezra, ez egy Kaibur kristály. Fú, de jó! Mi az a Kaibur kristály? A fénykardok kristálya. Be kell vallanom, ilyen fényes sikerre nem számítottam. Fénykard kristályt kapni nagyon nagy dolog. Furcsa, hogy ez a templom itt van. Itt volt és itt marad.
Reméljük itt lesz akkor is, mikor mi már nem leszünk. Arra gondoltam, hogy használhatnánk valamire, mondjuk bázisnak. Ki tudja, mi van még benne. Én tudom, mi van benne. A múlt. Hetek óta egyfolytában csak bütyköl, de hát miféle fénykardot tud összerakni a limlomokból, amiket itt talál? Tőlem kapott ezt-azt, amit összeszedtem. Igen, én is tudtam adni neki dolgokat. Modulátorokat, meg egy energiakaput. Chop felajánlott neki egy energiacellát. Tőlem is kért egy pár dolgot. Pontosan megmondta nekem, hogy mire van szüksége. Szeretném tudni, mit szólsz hozzá. Hát ez sajátos, de illik hozzád, az egyszer biztos. Kapcsold be.